Szép asszonyok, jó emberek, csodás napra ébredtünk. Összejött sok legény, barát, hogy gondjaink elfeledjünk. Eszünk, iszunk, nem bánkódunk, ha jó zene lesz, talán mulatunk. De előtte egy kis mesét mondok el nektek. Ez a mese úgy kezdődik, hol volt, hol nem, s hol lesz. Ma elkezdjük a mesét, a végén talán kedd lesz. Volt egy legény, ki már Gyuri papa, nem volt rest a lelkem, kerített egy menyecskét, szépet, jót, egy takarosat, kinek nevét, Emiliát szívébe elrejtett. Ünnepeltünk első képe, szoknya alá rejtve. 9 hónap múlva aztán megjelent egy gyermek. Leányt hozott a gólya a szegedi határba, felbőgött sok marha birka, a kisboci jött nagy nyalással. Kinyílt a világ, s a szeme a sok játék láttán, apa-anya imádta a kis Katikáját. Lögdösték is a hintát, a hinta megingott, benne ült a kis Katika, jó nagyokat fingott. 1 évet már letudhattunk, állt már Kati szépen, 5-6 év eltelt, óvodába lépett. Akkor már tanulgatta a gyereknevelés csinyát, mosott, főzött, takarított, azt az anyja kínját. Büszke volt a tekintete, mint jó járásulónak, nem adott a sütiéből se rossznak, se jónak. Minden tudás alapjait az óvodába kezdte. A Szegedi Általános Iskola a szocializmus építésére nevelte. Középiskolát is úgy kezdte majd, azt elbajlagott a lelkem. Szőni tanult, de a főiskola jobban érdekelte. Nagykorú lett, haja selymes, melle feszes, a lábai, mint gepárdmancsok. A főiskolán körülvették jó barátok, a sikerben csak úgy pancsolt. Majd aztán egy dali legény kardját kivonva a királylány kőszívét megbolondította. 1 év se kellett a leánynak, hogy gyűrűbe húzzák, tudta, hogy a királyfi ajánlatánál nem kap jobbat már. A királyfi a leánynak mondta, elviszlek magammal, gyere a pap elé, annyira kívánlak, mint focit a Pelé. Mondta a legény, Tunéziába viszlek, gyere el velem, akkora a mutatóm, mint 5 Góliát elem. Sivatagba ment a teve, hi-ha-ha, he-he-he. Afrikába aztán sikerült a móka, 9 hónap múlva berepült a gólya. Baba utána túlsúlyt hamar leadta, párja ezt díjazta, az Adrián egy fürdéssel meg is jutalmazta. 6 évvel később a súly újra csak nőtt, Velencébe a család már 4 fővel ment. A királyfinak dolgai kisebbek lettek, a királylány ezért szemüvegre tett szert. A gyerekek nőttek, nőtt a szabadidő, bulizásra is jobban szakított időt. A királyfi mutatott neki valamit a jóból, megtudta, milyen is egy igazi jóbor. Habaztán a tortára a jó ízlés dukált, bekapott néha 1-2 pálinkát. Múltak az évek, szépült az asszony, itt már igazán a párjához passzolt. Nem esett messze az álma a fától, a gyerekek is szépültek a királylánytól. Így él vígan az Ábrahám család, 4 ember kezébe zörög otthon már a kanál. Sok sejem holmitor, roskad a polc, pénzt erre a családfő hogy szerez, lányoknak ez 8. Lejárt az A oldala a bakelit lemeznek, Katalin,
még kétszer ennyit egészségben, szeretetben, vidámságba kíván férjed, gyermekeid, rokonaid és a sok barát.